Sziasztok! Én Renátó vagyok, a mai videó pedig erről a flagship killernek titulált Realme GT6 mobilről fog szólni. A Realme egy ideje eltűnt a hazai boltokból egy szabadalmi vita miatt, de az Alza újra behozta, most megjelenéskor körülbelül 280 000-es áron, és ennyi pénzért egy remek 1,5K-s OLED kijelzőt, valamint az egyik leggyorsabb chipsetet kapta, komoly kamerák kerültek bele, nagy az aksia és 120 wattal tölthető. Érdekel? Akkor nézd meg ezt a videót, kezdjünk! A kicsomagolás baljós jelekkel kezdődött, mert vékony a doboz. A dobozban van egy kisebb doboz, benne egy tasakban a tartozékok, egy jó vaskos töltőkábel, pár füzetecske, valamint egy szürke szilikontok és a SIM-tű. Alatta pedig maga a telefon van, hozzám ebben a szép, fényes, zöld színben érkezett, de van belőle egy ezüst színű is. És a csomag ennyi, a töltőadapter az EU változatban már sajnos nincsen, ami szívás, eleve, hogy máshol van, illetve amiatt, hogy 120 wattos töltést is tudna vele a telefon. A mobil egy érzésre elég prémium külsőt kapott, szerintem elég dögösen néz ki, főleg a kétfajta felületet és tónus kapott fényes hátlappal, ami a kamerák körül tükörszerű, ez egyébként a szelfizésnél jól jöhet. A kijelző le van kerekítve oldalt, a kávák nagyon minimálisak. A tapintás kellemes, bár a hátlap és a keret műanyag valójában, de a hátlap érintésre üvegnek érződik. A kamerasziget eléggé kiálló, emiatt tok nélkül az asztalon eléggé billeg a teló, de ugye legalább tok, az van a csomagban. A kijelzőn van gyárilag egy fólia a karcolások ellen, egyébként pedig a legújabb Gorilla Glass Victus 2, ami remek hír. Van valamennyi vízállóság is, IP65 szabványt kapott a készülék, a ráfröccsenő víztől védve van. A kijelző egy nagyon komoly darab, már flagship panel, tekintve, hogy egy 8T LTPO AMOLED panel. 6,78 hüvelykes a képátló és 1,5K-s a felbontása, 120 Hz a max képfrissítése, ami 1 Hz-ig is le tud menni, és le is megy. Színek terén 10 bites színmélysége van HDR10 Plus és Dolby Vision szabvány is, valamint Pro XDR képmegjelenítés. Az érintések 2500 Hz-es mintavételezéssel működnek, és amit reklámoznak, hogy ez a piacon kapható legfényesebb kijelző. A maximális pontszerű fénysűrűsége 6000 nit, ami tényleg extrém. Nagyon kicsi a minimum fényerő is, és 2160 Hz-es PWM dimminggel rendelkezik, így a villódzásra érzékenyeknek sem lesz probléma. Hát ezek a specifikációk csúcs közeli szintet jeleznek, és tényleg a képminőség nagyon jó. Extra éles a kép, a mozgás megjelenítés is jó, a kontraszt tökéletes, a színek pedig szép teltek, kiváló tényleg. Ja, és mindig bekapcsolt kijelző sem hiányzik. A megjelenítő terén 10/10-es a telefon. A kijelző alá építették az optikai UV-lenyomatolvasót, ez gyorsan és pontosan működik. A hangzás sztereó, a fenti beszédhangszóró a lenti hangszóró párja. A hangzás remek, jók az énekhangok is, és gazdag hangzásvilágot kapunk, van basszus is, és nagyon hangos is, maximum hangerőn. Hardveresen is felső kategória került bele, Snapdragon 8 S Gen 3 ketyeg benne, RAM-ból pedig 12 vagy 16 gigás opció létezik, ezek virtuálisan bővíthetők is a tárhelyből, tárhely konfiguráció terén pedig 256 vagy 512 giga érhető el, ezek a szupergyors UFS 4.0-as szabványt használják. Ez a hardware természetesen bőven elegendő mindenre, benchmarkokon magas számokat kapunk, de azért az igazi csúcs készülékektől van elmaradása, de a középkategóriát simán veri. Stresszteszt alatt elég masszívan throtlingol és melegszik, hiába a hatalmas Vapor Chamber hűtés a készülék belsejében, ezt a csipet azt hűteni kell rendesen. Ilyen teszt alatt átforrósodik a készülék. Játékokat simán futtatja magas beállításokon, játszani bármivel el lehet rajta, és a készülék ilyenkor nem lesz kellemetlenül forró eközben, de azért melegszik rendesen, főleg így nyáron. Van egy speciális játékeszköztár is, ahol teljesítménybeállítások, de még akár a grafikai beállítások is módosíthatók. Kapcsolattéren van 2 nano SIM slot, eSIM viszont nincs, Wi-Fi-ből van 6-os, Bluetooth-ból is van 5.4, van NFC is, ráadásul 360 fokban működik, és van infraport is a készülék tetején, így távirányítóként is tud funkcionálni. A GPS, valamint a hívás minőség az végig kiváló volt. Az eSIM hiányán kívül nincs mibe belekötni.
Az oprendszer Android 14 Realme UI 5.0 nevezetű felülettel, ami megegyezik az Oppo ColorOS-szel vagy a OnePlus Oxygen OS-szel, csak itt máshogy hívják. Jól használható, gyors, stabil és személyre szabható. A szokásos Android 14 személyre szabáson, mint például a modulokon, háttérképeken vagy a színpalettákon felül itt vannak témák, valamint az animációk is módosíthatók. Van intelligens oldalsáv, osztott kép vagy lebegőablak, illetve az ujjlenyomatolvasó gyorsindítóként is tud funkcionálni, hogyha egy kicsit rajta tartod az ujjad. Méretezhetők az ikonok, mappák, az elrendezések, valamint a záróképernyő is módosítható. A Teló dobozán van egy AI felirat, ez a Samsungos képkijelölős funkciókhoz hasonló képességekkel bír, valamint van egy tárgy eltávolító is a galéria alkalmazásban. Sajnos előre telepített appok is vannak bőven, például a Facebook, Amazon, TikTok, AliExpress, Temu és LinkedIn, de legalább reklámok nincsenek, illetve ezek törölhetők. Az AppMall első indításokra egy rakat szemetet akar rácshozni, érdemes résen lenni és nem telepíteni ezeket. A Realme 3 év Android frissítést és 4 év biztonsági frissítést ígér a telefon mellé, ami abszolút rendben van. Az aksi 5500 mAh kapacitású, tehát hatalmas, az LTPO kijelző pedig takarékos, szóval borítékolva van a jó üzemidő. Jó másfél nappal lehet számolni átlagos használat esetén, de a 2 is meg lehet. A PC Mark üzemidő teszt is visszaigazolta ezt, a legjobb üzemidejű telefonok között van, a csúcstelefonok között pedig igazából az első. A töltés is szuper gyors, elvileg 10 perc alatt 50%-ra tölthető és 25 perc alatt 100%-ra, a sajtóanyag szerint, csak hogy hát mivel nincsen adapter a dobozban, más gyártó adapterével pedig nem működik ez a gyors töltés, így ezt én nem tudtam letesztelni. Ehhez egy 120 wattos SuperVOOC töltő kéne a telefon mellé. Hát elég gáz így. Továbbá nincsen vezeték nélküli töltés opció sem. Kamerák terén az elsődlegessel nem spóroltak, belekerült a Sony Lit 808-as 50 megapixeles egység, ami egy felső kategóriás darab. Van még egy dedikált telefotó is, szintén 50 megapixeles felbontással, valamint egy jóval gyengébb 8 megapixeles ultraszéles is. A selfie egység 32 megapixeles. Nézzük a fotókat. Az elsődleges nagyon jól muzsikál, de ettől a Sony szenzortól nem is várna mást az ember, ezek konkrétan felső kategóriás képek. Jó a vonalélesség, sok a részlet, nincs zaj, a színek szuperek és a dinamika tartomány is kiváló, kiemelkedően jó képeket készít a telefon. A kétszeres telefotó sokkal jobb, mint hogyha digitális zoomot használna az elsődleges. A színek passzolnak az elsődlegessel, a dinamika itt is remek, és jó a részletesség is. Van négyszeres opció, ez viszont már digitális zoomot használ a telefotónál, kevesebb részlettel ugyan, de így is lehet jó fotókat készíteni. Van autofókusza is, így makrozni is lehet vele, automatikusan makro módba vált, hogyha a kétszeres mód van megnyitva. A makro felvételek minősége kiváló. Az ultraszéles a gyengébb láncszem, a színek itt is jók, de azért jóval kevesebb a részlet, valamint a dinamika is gyengébb valamelyest, érezhetően ez a kevésbé igényes kamera a telefonban, viszont ez sem rossz. Portrézni egy vagy kétszeres nagyításban lehet, a felvételek alapvetően jók, de elég mesterségesnek tűnik néha a háttérelválasztás, ami néhány környezetben azért bántja a szemem. A selfie egység közepes, a részletesség sem a legjobb, a színeket sem találja el, és az élességgel is vannak gondok. Szerencse, hogy tükörfelületű a hátlap, így a hátlapi kamerával könnyebb szelfizni, az pedig tényleg csúcsképeket készít. Éjszaka van éjjeli mód, és automatikusan bekapcsol. Az elsődleges nagyon jó képeket készít. Remek, jó a részletesség, a színek és a kontraszt is, bár kicsit a valóságosnál jobban kivilágosítja a képeket, de mondjuk így jobban néz ki a social médiában. Szuperek a fotók. A telefotó is jó képeket készít, jók a színek és a részletek és a dinamika, de egy kicsit azért elmarad az elsődlegestől, elmosodottabbak a textúrák. A négyszeres képek még inkább elmosodottabbak, ezt már nem nagyon érdemes használni. Az ultraszéles gyengébb éjjel is, részletesség és zaj terén vannak hiányosságai, sötétebbek is a fotók, de a színek itt is jók,
Azért használhatók, de ez más liga, mint az elsődleges. Videózni az elsődlegessel és a telefotóval és a selfie-vel is lehet 4K-ban is, az ultraszéles viszont csak Full HD-t tud. Az elsődleges felvételei szuperek, sok a részlet, remek színek és van a élesség, valamint dinamika jellemzi. Az elsődleges stabilizálása is jó séta közben, a lépéseket elég jól kiegyenesíti. A telefotó is jól használható, szép videók készíthetők vele, jó stabilizálás mellett, de egy kicsit elüt a színkalibráció. Az ultraszéles sokkal-sokkal gyengébb a jóval kisebb felbontás miatt, de egyébként a színek egész jók itt is. Éjszaka az elsődleges jó videókat készít, de azért a zaj megjelenik, és elvesznek a részletek is, de egészen jó a végeredmény. A telefotó színei is jók, de sokkal kevesebb a részlet és jóval több a zaj. Az ultraszéles az viszont pocsék, sötét és zajos felvételeket produkál éjszaka, felesleges használni. Úgyhogy összegzem. A Realme GT6 egy egészen jól sikerült flagship killer lett, a kijelző felveszi a versenyt a csúcstelefonokkal, hardveres téren is elég kompetens, jó a szoftver, szuper gyorsan tölt, már amennyiben van hozzávaló töltőd, jó az üzemidő, valamint remek az elsődleges kamerája, konkrétan felső kategóriás. A hátrány ezen a szinten a kialakítás, például IP65-nél tudhatna többet is, valamint az ultraszéles és a selfie egység az eléggé középszerű. 280 000-es árcímkével a 12/256-os modell egészen reális, a fő konkurens talán tavalyról a Xiaomi 13T Pro hasonló áron, vagy a Honor 200 Pro ugyanezzel a chipsettel, de egy kicsit drágábban. A Realme GT6 egy jól sikerült telefon, de azért vannak bőven alternatívák ezen az áron. Ti mit gondoltok róla? Írjátok meg kommentben. Köszönöm szépen a figyelmet, hogyha tetszett a videó, akkor kérlek lájkold és iratkozz fel a csatornámra, hogyha érdekelnek még hasonló mobiltesztek. Köszönöm szépen, sziasztok!